Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, hallgatóinkat. Ebben a műsorban egy kis ízelítőt adunk a Kanadában élő magyar zenészek sorsáról, küzdelmeiről, nehézségeiről, örömeiről. Mindjárt ugye megkérdezném azt az illetőt, aki valamikor Magyarországon az ércsapatukban játszott itt, meg különösen, mert ugye tudjuk a Nagyferi által vezetett brigádban dolgozik, hogy hogyan éltem meg ezt a váltást a magyar zenéből a kanadai zenébe. Pisti. Igen jó volt. Igen jó volt. A freedom, a szabadság, az egy olyan érzés, és mindjárt sokkal könnyebben ment a dobolás. Na most úgy tudtam, hogy a dobosok általában a zenészek legjobb barátai, igaz ez? Teljesen. Soha nem tudott elhagyni a Nagyferi barátom, mivel hogy szüksége volt egy jó barátra, nem zenészre, barátra. És mikor zenész keresett, megtalálta a Madari Mikit. Hát ez igen, hizegő. Köszönöm. Jó voltam. Na most van itt még egy ember, még a 8 kerületből, aki annak idején a Rákfogó együttesben a Jackie-vel együtt indult, és a Szikonorba is játszott, ha jól tudom, a Vasas úr vízilabdázója, bajnok. Hát ez igen megtisztelő, hogy most ezt megemlítetted, de valójában így történt, hogy a Jackie-vel alakítottuk meg a Rákfogó együttest, de annak idején akkor a Rákfogó együttesben játszott ugye a Jackie, a Lakatos Béla, a Bögöly, a zongoránál Orszászki László, mert a Jackie basszusgitáros, és a leadgitáros volt a Cserba Miklós, és a ritmusgitáros az én Nem a Stefanovics Dusán? Nem, hát az egész más kategóriába tartozott. Úgyhogy... Pisti, te nem játszottál a Szikonorba? Nem játszottam a Szikonorba, én más helyeken játszottam, elég komolyan, de ez nem... Ez kimaradt az életedből. Ez nem, kérem szépen, ez nem a tévének való. Esetleg 18 plusz műsorba. Várja, hol van? Itt van a kamera. Itt igen, és most hova tértél vissza? A Szikonorban nem voltam igazából benn, azt meg kell említenem, csak a Rákfogó együttes, a Jackie-vel... Ott milyen hangszeren játszottál? Ritmusgitáron. Szépen fejeztem ki magamnál. Hát akkoriban ritmusgitár volt, igen, mert nem akusztikusnak hívták annak idején. Doboz. Villanyos gitár. Igen, de nem volt, az csak a Jackie-nek volt egy, és mindig kölcsönkértem tőle. Úgyhogy mire ő a basszusgitáron játszott, én meg az ő gitárjával mellette vazsaváltam vele, érted? És milyen dalokat játszottatok? Hogyha nékem sok pénz, ez nem egészen úgy volt. Hát tulajdonképpen a Korányi utcai általános iskola kapuja alatt, ami vízhangosítású volt, ott játszottunk először, ott kezdtük tulajdonképpen felkészülni, vagy felkészülésünket, de tulajdonképpen még az később, mert a Rezsőtérre átmentünk. A Rezsőtéri templomba. De ott már úgy felkészültem, mentünk oda, amikor már az Ave Mariát énekeltük az aulában. És abban is itt most gitároztál az Ave Mariába? Ketten játszottunk akkor már, érted? És az érdekesség az volt benne, hogy a pap kijött, és behívott minket, hogy ne itt az előtérben játszunk, hogy jöjjünk be. És utána a Jackie-t alkalmazta őt, fölvették őt, mint kántor. Mint orgonistának a vasárnapi szertartásra. Hát ezt nem is tudtam. Hát, és most mondom el, de ez még hosszú, nem egyszerű. Ja, és a másik kérdés, hány akkordot tudtál akkor játszani? Hát akkor rendesen. Az összesen. Nem, végigjátszottam a G akkordokat végig, vagy az G-dur, F-dur, C-dur, F-dur, G-mol, az négy. Az elég is volt. Négy, abban az időben négy akkord. Abban bőven elég volt. G-mol, E-dur, azok már ott voltak. Ó, és akkor se 6-os, se 7-es, se 9-es. De énekeltek. Hát akkor még nem vertek. D-ben nem játszottak, mert D-be aludni szoktak. De ilyen 9-eseket még, hát 69-es... Nem, mert nehéz volt baréba lefogni, elég meg nagyon ki kellett nyújtani az ujjakat. A Jackie tudta nagyon jó, hogy mit hova kell fogni. Például a G-durt, azt simán egyszerűen megfogod a két érzével is. Egyszerű pikpak-plukkal ment. Hány huros volt a gitárod? 6. Tehát és végül is az egyhúrós bassgitár lett belőle, mert aztán már csak egy húron játszott. Az égi lovast játszottátok rajta, mi van? Na kérem, ez csak ízelítő volt, a folytatás következik.
De minden esetre tudnátok-e mondani nekem egy híres kanadai-magyar zenészt? Például a Nagy Feri. Nem hallottam róla sose. Vajon ki az? Azt se hallottam, az valami paraszt Vagány lehet. István. Vagány István? Most jön a verés. Most